Ahogy múlik az idő, olykor akadnak pillanatok, amikor a dolgok és a lények a legtávolabbi csillagokig olyan egyedülállóan állnak együtt, hogy olyas valami történhet, ami sem korábban, sem később nem volna lehetséges. Az emberek általában sajnos nem képesek kihasználni ezeket, így aztán a csillagórák többnyire észrevétlenül múlnak el. Ám ha akad valaki, aki felismeri őket, nagy dolgok történhetnek a világban. Most valami ilyen nagy dolog fog következni. Szevasztok! Ez itt az Ez-könyv, ez a szigorúan szubjektív könyvajánló az Igéző Szempár kiadó jóvoltából. Én Metta vagyok. Örömmel jelentem, hogy immár 1 éves ez a kis csatorna, köszönöm mindenkinek, aki itt van, remélem hasznosnak találjátok és találtatok 1-2 olyan könyvet, amiben kedveteket leltétek. Aki nem először jár itt, az pontosan tudja, hogy jellemzően kortársaktól ajánlok műveket, de azért néha deviálok, és jól megmagyarázom, hogy a kiszemelt könyvnek mégis mi keresnivalója van az adott adásban. A mai is pontosan ilyen, ugyanis 1973-ban jelent meg, a szerző pedig már a 90-es évek közepe óta nem él. Sőt, a magyar fordítása egyébként 1986-ban látott napvilágot először, tehát tulajdonképpen semmi keresnivalója nem lenne itt az ajánlók között. Csak hogy 2 éve újra fordították, ezért újra elérhető a polcokon, ráadásul a héten került a mozikba ennek a filmadaptációja is. Mikael Ende gyerekirodalmi klasszikusáról, a Momoról lenne szó. Endét legtöbben talán a Végtelen történet kapcsán ismerhetitek, a 80-as évek gyermekeinek pedig bizonyára meghatározó élmény volt az ebből készült film, amit egyébként a szerző annyira utált, hogy perelt is, de mégiscsak 1-2 dolgot vettek ki belőle. A Végtelen történet rám is hatalmas hatást gyakorolt, de közelébe sem érhet annak, mint amit a Momo tett rám. A szerzőről és az életéről nem nagyon sok mindent mondanék, annyi a lényeg, hogy 1929-ben született, feszült volt a szülőkkel a viszonya, a II. Világháború bombázásai és több jó barátjának az elvesztése mély hatást gyakorolt rá. 56-ban fogalmazódott meg benne, hogy az írásnak szeretné szentelni az életét. Az irodalmi áttörés 1960-ban megjelent Gombos Jim és Lukács, a masinista hozta meg számára, ami nem csak nemzetközi elismertséget, de anyagi függetlenséget is biztosított számára. Azután a feleségével Olaszországba költözött, és 1973-ban ott írta meg a Momót, ami aztán letarolta a nemzetközi irodalmi életet is. Ezt követte a Végtelen történet, ami aztán végtelen magasságokba emelte. Magyarul nagyon-nagyon sok könyve megjelent, a már emlegetett Végtelen történet, ugye a Momó, vagy ebben csalnom kell, mert ez egy nagyon bonyolult, hosszú cím, ezt olvastam is, a sátánármányos parázsvarázs pokoli őrpuncs pancslódító bódítóka, ez durvább, mint a Mary Poppinsos Supercalifragilisticexpialidocious, és ezt sosem fogom tudni megjegyezni, ezt a címet. Megjelent több könyve is, nem fogom felsorolni az összeset. Szóval a Momo 1986-ban került a könyvesboltok polcaira, Kalász Márton fordította, én azt imádtam, látható is mögöttem az eredeti fordítás, vagy az első fordítás. Én nem tudom, hogy miért volt szükség az újrafordításra. Nagyon szép az új verzió is, bennem alapvetően jobban él a régi verzió, de a mai idézeteim az új kötetből lesznek, amit Győri László követett el. A Momóból film is készült, ezt nem utálta annyira Ende, mint a Végtelen történetet. Nem tudom, hogy a mostanihoz mit szólna. Nekem ez alapján egy kicsit leegyszerűsített fantasyt csinált ebből a valójában nagyon filozofikus műből. Nem vagyok benne biztos, hogyha valaki így ismerkedik meg a Momóval, akkor kedvet kap a könyvhöz, de nem vagyok filmkritikus, ettől függetlenül egy vasárnap délutánra jó lehet a családnak is, felnőtteknek is, gyerekeknek is egyaránt. A sors igazságtalansága, hogy Endét sosem ismerték el az irodalomkritikusok, amíg élt, úgy gondolták, hogy a gyerekirodalmi műfaj az nem fér be a magasabb kategóriákba. Erről ő maga például azt mondta: minden ajtón keresztül beléphetünk az irodalmi szalomba, a börtönajtón, az őrültek háza ajtaján, vagy a bordélyház ajtaján keresztül, csak egy ajtón, a gyerekszoba ajtaján keresztül nem szabad bejönni. Aztán amióta meghalt, több 100 tanulmány készült az életművéről, a Momóról is külön, annak a filozófiai, társadalmi aspektusairól. Kicsit igazságtalan, de nem egyedülálló történet ez, hogy a szerző halála után ismerik fel annak jelentőségét. Például a New York Times ezt mondja róla: Ende könyvei generációkat inspiráltak a teljesebb életre.
Csodálói úgy érezték, a történetei mitikus allegóriák arról, hogy a lelketlenné váló modern társadalom bajaira a gyógyír a belső világunkban rejtőzik, amihez a kulcsot a gyermeki perspektíva őrzi. A Momo központi gondolata mély, olykor létfilozófiai mélységeket jár be, ilyenek például az idő, vagy a társas kapcsolataink, vagy hogy mihez kezdünk azzal a világgal, ami körülvesz minket, vagy mihez kezdünk azzal a változással, amivel minden nap meg kell küzdenünk. Szóval a műfaját tekintve ifjúsági regény, hogyha felnőtt szemmel nézzük, akár disztópiának is mondhatnánk, mert egy meghatározhatatlan korban játszódik, de mégis azt érezzük, hogy ez egy kicsit a távolabbi jövőben van, mindjárt el is mondom, hogy miért. Győri László, ugye a regény újrafordítója, így fogalmaz egy interjúban. Ez egy nagy könyv, sokrétű alkotás, tömény filozófia, tömény politikatudomány és még sok minden más. Szerteágazóan és bonyolultan szemléli a világot, amiről a gyerekeknek csak így lehetne és volna szabadna beszélni. Ez így akár elrettentő is lehet, hogy ez egy végtelenül komoly könyv, és komoly könyv, de úgy beszél komplex dolgokról, hogy bár gyerekköntösben van, mindenkinek érdemes elgondolkodni azon, amit a szemünk elé tár. De miről is szól? Itt vagyunk egy elképzelt mediterrán városban, és ebben a szegényebbik részében, egy kicsit leszakadtabb negyedében van egy régi kis amfiteátrum, romos, csak egy-két történész jegyzi, jelentősége nincsen, na ide vackolja be magát egy kislány, akiről senki nem tudja, hogy hány éves, ugyanúgy lehetne 8, 10 vagy 12. Ezt a kislányt veszi párfogásába a környéken lakó, szerényebb sorban élő emberek sokasága. Azt gondolhatnánk, Momónak egész egyszerűen nagy szerencséje volt, hogy ilyen kedves emberek közé csöppent, és erről Momó meg is volt győződve. De az emberek is hamar rájöttek, hogy nekik is legalább akkora szerencséjük van. Szükségük volt Momóra, és nem is értették, hogyan lehettek meg eddig Momó nélkül. És minél régebb óta élt körükben a kislány, annál nélkülözhetetlenebbnek érezték őt, olyannyira nélkülözhetetlennek, hogy tartottak tőle, mi lesz, ha egy napon történetesen elhagyja őket. Momót ezért rengetegen látogatták. Szinte állandóan ott ült nála valaki, akivel beszélgetett. Akinek meg szüksége volt a társaságára, de nem tudott elmenni hozzá, az érte küldött. Aki pedig még nem jött rá, hogy Momóra van szüksége, annak mások javasolták. Menj, keresd fel Momót. A környékbeliek között ez a mondat lassanként állandó szófordulattá vált. Ahogy az emberek minden jót és jó étvágyat kívánnak egymásnak, vagy azt mondják, a jó ég tudja. A menj el Momóhoz felszólítás is minden lehetséges alkalommal elhangzott. De vajon miért? Netán olyan hihetetlenül bölcs volt, és mindenkit el tudott látni jó tanácsokkal? Vagy mert mindig megtalálta a megfelelő szavakat, ha valakinek vigasztalásra volt szüksége? Vagy mert olyan okosan és igazságosan ítélte meg a világot? Nem. Erre Momó épp úgy nem volt képes, mint ahogy a többi gyerek sem. Netán olyas valamit tudott, ami felvidította az embereket? Szépen énekelt? Játszott valami hangszeren? Netán végeredményben mégiscsak valami cirkuszfélében lakott? Jól táncolt? Esetleg tudott néhány akrobata számot? Nem, semmilyet nem tudott. Netán tudott varázsolni, tudott valami titokzatos varázsigét, amivel el tudta űzni az emberek minden gondját és baját, tenyérből jósolt, vagy valami más módon jövendölt? Nem, semmi ilyesmit nem tudott. Egy dologhoz viszont mindenki másnál jobban értett, úgy tudott meghallgatni másokat, ahogy senki más a világon. Néhány olvasó most biztos azt mondja, ugyan már, nincs ebben semmi különös. Hallgatni mindenki tud. Csak hogy ez tévedés. Arra, hogy igazán meghallgassanak másokat, nagyon kevesen képesek. Az pedig, ahogy Momó értett mások meghallgatásához, egészen egyedülálló volt. Momó úgy tudott hallgatni, hogy attól a legbutább embernek is okos gondolatai támadtak. Nem mintha olyasmi, amit mondott vagy kérdezett volna, amitől a másik ilyen gondolatokra jutott, nem. Csak ült, és egyszerűen hallgatta a másikat, figyelmesen és együttérzőn. Nagy sötét szemével úgy nézett a beszélőre, hogy az egyszer csak úgy érezte, olyan gondolatok ötlenek az eszébe, amelyekről soha nem is sejtette, hogy ott szunnyadnak benne. Úgy tudott hallgatni, hogy egyszerre a legtanácstalanabb és legbizonytalanabb ember is pontosan tudta, mit akar. Hirtelen a legfélénkebb is szabadnak és bátornak érezte magát. A boldogtalanok és a szomorúak bizakodóvá és derűssé váltak. Aki pedig az egész életét elhibázottnak és értelmetlenek érezte, saját magáról meg azt gondolta, hogy ő csupán egy a sok millióból, személye egyáltalán nem számít, és ő ugyanúgy pótolható, mint valami törött edény. Nos, annak elég volt elmennie a kis Momóhoz, és még mielőtt mondandójának a végére ért volna, rejtélyes módon rájött, mekkorát tévedett, hogy úgy, ahogy van, belőle is csak egy létezik, éppen ezért a maga különleges módján fontos a világnak. Így tudott Momó másokra figyelni.
és így egyből benne is vagyunk a sűrűjében, rögtön egy ilyen filozofikus szemlélet tárul a szemünk elé, és elgondolkodunk például, hogy mi hogyan tudunk figyelni a másikra. Egy kicsit személyes gondolat, de többször megtapasztaltam, hogy néha az emberek egy-egy puszta odafigyelésért, hogy csak végighallgatod őket, és egy-két bátorító kérdést felteszel, iszonyatosan hálásak lesznek, mert nagyon nehéz másoknak szentelni a figyelmünket, meghallgatni, amit mondanak, és ezáltal őket is előre segítjük. Ezt még annó tanárként is éreztem, hogy egy-egy kamasz vagy gyerek pusztán attól, hogy elmondhatta, hogy mi a baja, sokkal jobban érezte magát. Itt rögtön felismerül az a kérdés, hogy az individualizmusunk és a befelé figyelésünk mennyire tud káros lenni, és mennyire mozdítja elő a társas kapcsolatainkat. A Momóban ez egy központi gondolat, hogy mit ér az ember egyedül, és mit ér az ember társakkal. Szóval itt vagyunk ebben az egyáltalán nem materialista világban, ahol a gyerekek a fantáziájukra támaszkodva tudnak játszani, elég nekük egy doboz, elég nekik egy kő, és úgy tudnak elrepülni egy egészen másik világba. Csak hogy ezt a világot veszély fenyegeti. A hódítók napról napra nagyobb területet foglaltak el anélkül, hogy ezzel ellen bárki védekezett volna, mivel igazából fel sem tűnt senkinek. És hogy kik voltak a hódítók? A szürke urakat, akik napról napra számosabban lettek, és fáradhatatlanul rótták a nagyváros utcáit, és végtelenül elfoglaltnak tűntek, még a vén Beppo sem vette észre, noha az ő figyelmét igazán nem került el soha semmi. Pedig korán sem voltak láthatatlanok. Látszottak, de mégsem látta őket senki. Szörnyen értették a módját, hogy ne keltsenek feltűnést, úgyhogy az emberek egyszerűen nem vettek tudomást róluk, vagy ha mégis meglátták, hát azonnal el is felejtették őket. Így aztán, éppen ezáltal, hogy nem rejtőztek el, titokban tudtak maradni. És mivel senkinek sem tűntek fel, nem is kérdezte senki, honnan jöttek, és hogy honnan jönnek még mindig, mert hogy napról napra többen lettek. Elegáns szürke autókkal közlekedtek az utcákon, bementek minden házba, és ott ültek minden étteremben. És közben minduntalan feljegyeztek valamit kis noteszeikbe. Ezek az urak tetőtől talpig pókháló szürkébe öltöztek, még az arcuk is szürke volt, mint a hamu. Kerek, kemény kalapot viseltek, és rövid, hamuszürke szivart szívtak. Valamelyiküknél ólomszürke aktatáska volt. Idegenvezető Gigi sem vette észre, hogy a szürke urak körül néhányan már többször bejárták az amfiteátrum környékét, és közben mindenfélét felírtak jegyzetfüzeteikbe. Csak Momó figyelte meg őket, amikor sziluettjük egy este feltűnt a rom felső peremén. Jeleket adtak egymásnak, később pedig összedugták a fejüket, mintha tanácskoznának. Hallani semmit nem lehetett, de Momó hirtelen úgy vacogott, mint még soha. Az sem segített, hogy még szorosabban beburkolózott nagy kabátjába, mert ilyen hideghez nem volt szokva. Aztán a szürke urak megint elmentek, és azóta sem mutatkoztak. Azon az estén Momó a halk mégis hatalmas zenét sem hallotta, amit máskor hallani szokott. De az élet másnaptól ment tovább a megszokott kerékvágásban. Momó pedig nem gondolt többet a különös látogatókra. El is felejtette őket. Gyerekkoromban kimondottan féltem ezektől a szürke uraktól, és előttem volt, ahogy hamuszürkén járnak-kernek körülöttünk, és néha figyeltem az utcán lévő embereket, hogy ők vajon nem szürke urak-e. És hogy mit tesznek? Láthatóan egy praktikus dolgot, arra próbálják rávenni az embereket, hogy takarékoskodjanak az idejükkel. Ha úgy vesszük, ez egy egészen praktikus dolog, nem? Tehát ne vesztegessük az időnket felesleges dolgokra, ne lopjuk a napot, ne fecséreljük az időnket olyan hülyeségekre, mint mondjuk a barátokkal való szócséplés egy kocsmában, minek látogassuk mi a beteg nagymamát, mi értelme van megnézni egy sorozatot, akár nem egyszer, hanem kétszer, mi értelme van az olvasásnak, mi értelme van elmenni egy múzeumba, mi értelme van leülni, és csak úgy egymás mellett lógni. A következőképpen teszik ezt. Nagyon hidegvérrel vezetik le, hogy mennyi időt szán az ember egy-egy számára örömteli, de esetleg nem haszonnal kecsegtető dologra. Megmutatom, hogy a szürke urak hogyan hálózzák be az embereket. Fusi úr, egy fodrász, nagyon szeretik a környékbeliek, ilyen kis fecsegős öreg úr, visszatérő vendégköre van. De aztán persze mindenkinek vannak olyan napjai, amikor elgondolkodik azon, hogy mihez kezd az életével, hova tart, nem fecsérelte el az egészet, és csak elmegy fölötte az élet. Megjelenik a szürke úr, Fusi úr fodrászszalonjában. Az időtakaréktól jövök. Az XYQ/384/B számú ügynök vagyok. Tudjuk, hogy ön takarékszámlát szándékozik nyitni nálunk. Nem tudok róla, mondta még zavartabban Fusi úr. Őszintén szólva eddig azt sem tudtam, hogy ilyen intézmény egyáltalán létezik. Nos, hát akkor most már legalább ezt is tudja, mondta az ügynök szükszavúan. Aztán a noteszében lapozva így folytatta. Ön ugyebár Fusi úr a fodrász. Úgy van pontosan, vágta rá Fusi úr. Akkor tehát jó helyen járok.
Önszámlanyításra jelentkezett nálunk. Hogy mondja, hebegte Fusi úr még mindig döbbenten. Nézze, kedves Fusi úr, ön ollócsattatással, fecsegéssel és beretválással fecséreli el az életét. Ha egy napon meghal, olyan lesz, mintha ön soha nem is létezett volna. Ha viszont lenne ideje igaz életet élni, ön egész más ember lenne. Úgyhogy mindaz, amire önnek szüksége van, az az idő. Igazam van? Éppen ezen gondolkodtam az előbb, dünnyögte Fusi úr, és megborzongott, mert a csukott ajtó ellenére is egyre hűvösebb lesz. Na látja, mondta a szürke úr, és elégedetten megszívta apró szivarját. És honnan veszi az időt az ember? A megtakarításaiból. Ön, Fusi úr, egészen felelőtlenül fecsérli az idejét. Egy kis példával mindjárt be is bizonyítom önnek. 1 perc ugyebár 60 másodpercből áll, 1 óra pedig 60 percből. Tud követni? Persze, felelte Fusi úr. Az XYQ per 384 per B számú ügynök szürke ceruzával felírta a számokat a tükörre. 60x60 az ugye 3600, tehát 1 óra 3600 másodperc. Egy nap 24 órában áll, tehát 24x3600 az annyi, mint 86400, vagyis ennyi másodperc egy nap. Egy évben viszont, mint ismeretes, 365 nap van. Ez tehát évi 31.536.000 másodperc. Vagy 315.360.000 másodperc 10 évenként. Mit gondol Fusi úr, mennyi ideig fog élni? Hát, hebeget zavartam Fusi úr, ha Isten is úgy akarja, remélhetőleg 70-80 évig is elélek. Helyes. A biztonság kedvére egyelőre vegyünk 70 évet. Az annyit tesz, mint 300.636.000 másodperc szorozva a héttel. Az annyi, mint 2.207.520.000 másodperc, felírta a tükörre. Ezután többször is aláírta, majd kijelentette. Ez tehát az önrendelkezésre álló vagyon. Fusi úr nagyot nyelt, és a kezével végig simított a homlokán. Az összeg hallatán elszédült. Nem is hitte volna, hogy ilyen gazdag. Igen, bólintott az ügynök, és megszívta a szürke kis szivarját. Tekintélyes szám, ugye? De nézzük tovább. Hány évesen, Fusi úr? 42, dadogta a fodrász, és hirtelen bűntudata támadt, mintha sikkasztást követett volna el. Átlagosan mennyit alszik éjszakánként? Körülbelül 8 órát. Az ügynök villámgyorsan számolt. Ceruzája megcsikordult a tükrön, amitől Fusi úrnak lükbörözött a háta. 42 év napi 8 órával számolva az annyi, mint 440.504.000. Ezt az összeget joggal tekinthetjük elveszettnek. Mennyi időt áldoz naponta a munkájára, Fusi úr? 8 órát körülbelül, ismerte beszédjelősen Fusi úr. Vagyis még egyszer ugyanennyit kell elkömbennünk a mínuszrobatba. Bár most mindenhez amaz szükségszerűségből, hogy táplálkozni is kell, hozzájön egy bizonyos időmennyiség. Összességükben mennyi idejét veszik igénybe a napi étkezések? Nem tudom pontosan, talán 2 órát. Ez nekem elég kevésnek tűnik, de rendben fogadjuk el. Akkor az 42 év alatt összesen 110.370.000. De folytassuk. Ön, mint tudjuk, ön egyedül él idős édesanyjával. Naponta 1 teljes órát szentel neki, vagyis ott ül áll, beszélget vele, jól lehet az édesanyja süket, alig hallja önt. Ez tehát elvesztegetett idő, ami annyit tesz, hogy ezzel is 55.188.000 veszített. Van továbbá egy teljesen felesleges papagája is, aminek a gondozása napi 4 órába kerül, ami átszámoltva 13.697.000. De hát, fogta könyörgőre Fusi úr, még nem fejeztem be, ripakodott rá az ügynök, aki egyre gyorsabban számolt. És mivel az édesanyja öreg és beteg, a házi munka egy részét is önnek kell elvégeznie. Önnek kell bevásárolni, cipőt tisztítani, és még hasonló terhes teendőt ellátnia. Mennyi idejét veszel ez naponta? Talán 1 órát, de az további 55.188.000, amire annyi jön még le, Fusi úr. És így megy végig, és a végén azt mondja, hogy ő ad neki megoldást, kezdjen el takarékoskodni az idejével, és majd egy ponton visszakapja, és akkor mindenre lesz ideje. Mi történik valójában? Ezek a szürke urak, akik egyre többen vannak, mivel egyre több embert tudnak meggyőzni arról, hogy takarékoskodjanak az idejükkel, valójában ellopják ezt az időt. Tehát az a szivar, amit mi a kezükben látunk, az az ellopott időből van. És ahogy telik az idő, a szemünk láttára épül ki egy ilyen orwelli világ, mindenki egyre jobban csak kapkod, rohan, egyre boldogtalanabb, egyre hajszoltabb, és nem érti, hogy hiába tudatosan spórolja meg az idejét, neki mégis egyre kevesebb van, és a városon, mintha egy ilyen nagy betegség, mint egy ilyen nagyon furcsa smogfelhő ül a halott idő, és az emberek arcán pedig ott van mindaz a boldogtalanság, amit észre sem vesznek, de hogy maguknak okoznak azáltal, hogy megfosztják magukat az örömtől. Egyre jobban azt vesszük észre, hogy csak egy arctalan tömeg robotol szerte az utcákban, a világunkban, a környezetünkben, és hogy Ende mondta többször, hogy ha az ember nem figyel a belső világára, akkor teljesen elveszik önmaga lenni, és azzal, hogy ezek az emberek
önmaguktól feladják az idejüket, tulajdonképpen egy arctalan masszává képződnek és felolvadnak ebben az egészben. A regénynek fontos aspektusa még a barátság és annak az ereje. Az ő barátai két teljesen különböző karakter, az egyik egy fiatal izgága fiú, az idegenvezető Gigi, aki abból tartja fenn magát, hogy különböző kitalált történelmi órákkal szórakoztatja az arra tévedt turistákat ott az amfiteátrumban, és arról ábrándozik, hogy egy gazdag és híres lesz. A másik ilyen pedig egy idősebb fazon, ő az utcaseprő Beppo, a nevéből lehet sejteni, hogy mi a foglalkozása, ő pedig egy halkabb, introvertált, befoldult valaki. És ők azok, akikkel először észreveszik, hogy valami nagyon megváltozik, hogy tulajdonképpen a város fölött eluralkodik valami furcsa köd, valami furcsa hódító erő. És ez rögtön egy ilyen elvont filozófiai kérdést is kinyit, hogy mi az idő valójában. És ahogy a gyerekek is egyre inkább betagozódnak a rendszerbe, Momo egyre jobban magára marad, a szürke urak rájönnek, hogy ez a Momo nevű kislány, ez rájuk nézve veszélyt jelent, hiszen ő mindennek ellenébe megy, amit ők mondanak, hiszen Momo számára az idő végtelen, ő a figyelmével és az idejével tud adni ajándékot az embereknek, megpróbálják őt is beszervezni, és ekkor ismerkedünk meg egy újabb szereplővel, egy kicsit huncut teknősbékával, és akkor egy furcsa kalandon megyünk végig, átmegyünk a városon, Momo lassan követi ezt a kis teknősbékát, aki úgy kommunikál, hogy néha felvillannak a betűk így a páncélján, és egy ilyen nagyon kanyargós, nagyon furcsa, egyre mesebelibb tájon keresztül haladva Momo eljut oda, ahonnan az idő jön. Itt ismerkedik meg Horamesterrel, aki tulajdonképpen az időt osztja ki az embereknek, szabadjára bocsátja az időt, afölött már nincsen hatalma, hogy az emberek mit kezdenek vele. Mert próbálják együtt megfejteni, hogy hogyan lehetne az embereket visszazökkenteni a régi kerékvágásba, amikor még szabadon rendelkeztek az idejükkel. Az egy gyönyörű jelenet, amikor Momo eljut oda, ahonnan az idő jön, meglátjuk ezeket a gyönyörű idővirágokat. Egyébként a filmben ez nagyon szépen meg van csinálva, de ennek a gyönyörű képi nyelvi leleménye, ahogy ezt Ende elénk tárja, szerintem sokkal varázslatosabb, mint amikor az arcunkba tolják vizuálisan. Azt már említettem, hogy Endét az életében nem nagyon ismerték el, már azért rengeteg irodalomtörténeti munka foglalkozik azzal, hogy hogyan kell értelmezni ezt a könyvet, milyen mélységei vannak, milyen filozófiai tartományai vannak. Vannak, akik például Kafkához hasonlítják, azáltal, hogy bár gyerekek a főszereplők, és egy kislány indult tulajdonképpen egy küldetésre, hogy megmentse az időt, mint olyat. Ettől függetlenül épp úgy szól az elidegenedésről, a materializmusról, a társadalom egyre inkább elembertelenedő mi voltáról, és hogy a fogyasztói társadalom mit tesz velünk. Tehát nagyon sokrétű, és ezért nem szeretem a beskatujázását annak, hogy ez gyerekirodalom, én felnőttként is újra és újra el szoktam olvasni. Iszonyatosan izgalmas a történet szövése, felnőttként is ugyanúgy drukkolunk ennek a kislánynak, hogy sikerüljön beteljesítenie ezt a küldetését, és ugyanúgy félünk és gyűlöljük ezeket a szürke urakat, ahogy gyerekként is tennénk. És még egy dolog, ami miatt ez a könyv bámulatos, hogy mondom, nem győzöm hangsúlyozni, ez egy gyerekregény, olyan komplex dolgokról beszél, olyan érthető nyelven, hogy nem nézi hülyének az olvasóját. Gyerekként én imádtam azt, hogy ilyen dolgokon gondolkodom el, szerintem ezért is gyakorolt rám milyen nagy hatás, hogy elgondolkozol például, hogy mi az igazi barátság, mi az idő, mi mit csinálunk a saját időnkkel. Nehéz elmondani, hogy miért csodálatosan Momo. Szívből ajánlom bárkinek, kalandos, lebilincselő, a végére gyönyörűen összeáll, és olyan mondatok és képek vannak benne, hogy az ember elgondolkodik azon, hogy vajon az ő idővirága hogyan néz neki. Érdekesség, hogy az Örkény Színházban színre is vitték, azt hiszem tavaly, én meg is vettem gyorsan a jegyet egy októberi előadásra, tehát hogyha valaki elolvasta és kedve támad megnézni, hogy milyen színdarabban a Momo, akkor szívből ajánlom. Ennyi lett volna a mai könyv, nem volt kortárs, de mégis van kortárs csatlakozása. Köszönöm szépen azoknak, akik a kezdetektől fogva itt vannak velem, és üdvözlöm azokat, akik először tévedtek ide. Hamarosan jelentkezem, a végére megérkezett Horác is, tehát köszönöm az eddigi figyelmeteket, jó olvasást kívánok! Köszi, Horác! Szevasztok!